a gyors, modern ütemét nem lehet összeegyeztetni a belső lelki keresésével, mert teljesen ellenkező vibráció, akár így mondhatjuk. Viszont lehetne tudást szerezni. Hogyha mi szerzünk tudást, akkor fogunk érteni, hogy milyen ritmusban működik és miért az anyagi energia, anyagi világ, milyen kell, hogy legyek én, milyen ritmusban, ki, milyen, melyik ritmussal szinkronizáljak a szívemet, a tudatomat, azt kell tudni, mert hogyha én próbálok felvenni az anyagi világnak a ritmusát, akkor anyagi tudatom lesz. Ezért karmasza kausalam. Van egy trükk, hogyha én bhakti jogát gyakorolok, és még hogyha használom, és vagy kívülről úgy néz ki, hogy ugyanazt csinálok, ugyanúgy tevékenykedek, megyek dolgozni, megyek boltba, megyek autóval, kívülről úgy néz ki, hogy ugyanabban a ritmusban vagyok, mint mindegyik ember, de nem, mert a belső minőség más lesz. Szóval itt ez a lényeg, hogy külsőleg lehet, hogy benne vagyok, de belsőleg ne legyek benne, a lelki tudatban legyek, így lehet megmaradni, vagy így lehet helyesen élni ebbe a világba, másképp csak anyagi tudat lesz.